Látod, esteledik. És a szöges dróttal beszegett vadtölgykerítés, barak, oly levegő felszívja az este. Rapságunk keretét elereszti a lassú tekintet, és csak az ész. Csak az ész azt tudja a drót feszülését. Látod-e, drága, a képzelet itt, az is így szabadul csak. Megtöretett testünket az álom, a szép szabadító oldja fel, és a fogolytábor hazaindul ilyenkor. Rongyosan és kopaszon, horkolva repülnek a foglyok, Szerbia vak tetejéről, búvó otthoni tájra. Búvó otthoni táj. Ó, megvan-e még az az otthon? Bomba sem érte talán. És van, mint amikor bevonultunk, és aki jobbra nyöszörg, aki balra hever, hazatére. Mondd, van-e ott haza még, ahol értik-e hegzametert is? Ékezetek nélkül, csak sort sor alá tapogatva, úgy írom itt a homályban e verset, mint ahogy élek, vaksin, ernyóként araszolgatván a papíron. Zseblámpát, könyvet, mindent elvettek a láger őrei, s posta se jön. Köt száll le csupán barakunkra. Rémhírek és férgek közt él itt francia, lengyel, hangos olasz, szakadár szerb, mél a zsidó a hegyekben. Szétdarabolt lázas test, s mégis egy életet él itt. Jó hírt vár, szép asszonyi szót, szabad emberi sorsot, és várja a véget, a sűrű homályba bukót, a csodákat. Fekszem a deszkán, férgek közt fogolyállat. A bolhák ostroma megújul, de a légysereg elnyugodott már. Este van. Egy nappal rövidebb, lásd újra a fogság. És egy nappal az élet is. Alszik a tábor. A tájra rásít a hold, s fényében a drótok újra feszülnek, és látni az ablakon át, hogy a fegyveres őrszemek árnya lépdel a falra vetődve az éjszaka hangjai közben. Alszik a tábor. Látod-e, drága? Suhognak az álmok. Horkan a felriadó, megfordul a szűk helyen, és már újra elalszik, és fénylik az arca. Csak én ülök ébren. Félig szít cigarettát érzek a számban a csókod íze helyett. És nem jön az álom, az enyhet adó, mert nem tudok én meghalni se, élni se nélküled immár. Már.